Sziasztok, ez itt a Swift Gamers, én Krisz vagyok, és ez az első YouTube videónk lenne, amely egy ilyen kis ismertető videó, hogy a csapatunk tagjait megismerhessétek, amely jelenleg 3 főből áll. Itt van velünk Sun. Sziasztok! És itt van Xerox. Sziasztok! A csatornán szerepelni fognak különböző bemutatók, végigjátszások és gameplayek is egyaránt. Tőlem, ami jelen pillanatban várható lesz a csatornán, az a South Park The Stick of Truth végigjátszás. Sun, kérlek, beszélj nekünk arról, hogy tőled milyen tartalmakat várhatnak a kedves nézők. Hát mivel én nagyon szeretem magát a Battlefield sorozatot, ezért rengeteg Battlefield várható lesz tőlem, konkrétabban a Battlefield Heroes, a Battlefield Play for Free, a Battlefield 2142, a Battlefield 1942, és talán a Battlefield 2, de erre nem veszek mérget, és tervezek még Need for Speed World-öt is. Még elmondanék annyit, hogy nem videóban lesz teljes a létszám, szóval lehet, hogy valaki csak egyedül fog rögzíteni, de együtt is összeállhat a csapat. No, Xerox, beszélj nekünk arról, hogy tőled milyen tartalmakat várhatunk. Talán jelenleg majd Spore várható, és talán majd egy kicsit később megpróbálkozok a Half-Life-val. Többit meg majd még meglátjuk az idő során. Ennyi lett volna ez a kis bemutatkozás, köszönjük, hogy megnéztétek, sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!